Tegye fel a kezét, akinek ismerősen fest ez az online bulvár magazin, vagy aki olvasgatott már itt olyan erősen hiánypotló cikkeket, mint hogy hova ne akaszd a törölköződet, vagy hogy mekkora átverés a bébi kukorica, mit kell öntenünk a csokraink vázájába, vagy hogy milyen zöldséget ne együnk nyersen. Nem? Semmi? Akkor segítek. Ez a TVN, azaz Top World News. Rogán Szendrei Cecília és Sarka Kata közös vállalkozása. Mondjuk alapnevének mindhárom szava erős túlzás szerintem, de ha választani kellene, én a top szót hagynám meg nekik. Ugyanis most kapaszkodjatok. Rogán Antal ex-felesége és a NER közeli Valton biztonsági céget vezető Besenyei István felesége a lapot kiadó cégből csak idén februárban 891,7 millió forintos osztalékot vettek ki a 80-20%-os tulajdonosi hányadnak megfelelően. Igen, ebből a gagyi, semmit mondó búvárlapból. Hogy megértsük a vállalkozás irigylésre méltó sikerét, lássuk az olvasottsági adatokat. 2023-ban például napi 60 000-es átlag látogatottságot mértek a felületen. Mondjuk ez nem tűnik soknak. De szerencsére 26 elejére ez a szám napi 13 000-re csökkent. Pech. Ezek szerint a siker kulcsa mégsem itt keresendő. Hanem ott, hogy több mint valószínű sokszorosan túlárazott állami hirdetésekkel tömték ki a felületet. És hát ilyen bődületes elérések mellett hülye lenne az állam méregdrágán nem itt hirdetni, nem de? Persze erre ugye nincs bizonyíték, mármint a túlárazottságra. Mert az állami hirdetések elég szembetűnőek voltak az elmúlt években. Hirdetett itt többek között a Magyar Turisztikai Ügynökség, a MOHU, Tiborcs Gránit Bankja, és természetesen akadt fideszes békepárti videódömping is. Szóval egy ilyen oldallal és a bulvárlapok alsó mezőnyére jellemző látogatottsággal is a két hölgy csak 24-ben 82,17%-os profitrátát ért el, amikor a több mint 1 milliárdos nettó árbevétel mellett 885,6 milliós adózott eredményt realizált. Döbbenetes számok, a piacon egyedülálló. És ugyan borzolhatnám az idegeiteket a többi év szintén arcpirítóan sikeres céges eredményeivel, de ennél érdekesebb, hogy hogyan alakult az oldal látogatottsága a választások környékén. Na jó, azt azért még zárójelben csupán a vérnyomásatok kedvéért elmormolom, hogy 19 és 24 között Rogán Ceci összesen 4,32 milliárd forintot, míg üzlettársa Sarka Kata valamivel több mint 1 milliárd forintot vett ki osztalékként a cégből. Befejeztem. Na de vissza a forgalomhoz. Szóval ott tartottunk, hogy 26 elején is már csak napi átlag 13 000 látogatót vonzott ez az aranyat érő bulvárlap. A választások másnapján, április 13-án ez a szám már csak 4000 volt, míg április 21-re ez is bezuhant napi 7-800 olvasóra. Aztán május elejére végleg földbe állt a Top World News, azzal a 200-300 látogatójával. További érdekesség, hogy van egy olyan mutató, ami azt monitorozza, hogy egy felhasználó átlagosan hány oldalletöltést generál, azaz hány cikket nyit meg az oldalon. A Telex azt írja, ez a szám április 23-án is még 33 volt. Míg ugyanez a mutató viszonyításképpen nagy hírportálok esetében is csak 10-12 volt az április 12-i választásnapi őrületben. Szóval laikusként is úgy tűnik, mintha az a kevés látogató is ész nélkül végigkattingatta volna ennek a remek bulvárlapnak az oldalait, ami valljuk be, hát nem túl életszerű. A felületen ma már természetesen nem találunk állami hirdetéseket, véget ért a móka, úgyhogy kíváncsian várjuk az így összekalapozott céges eredményeket, ugye? Vagy inkább a nyomozóhatóság vizsgálatait, mert nagyon úgy fest, hogy itt is ugyanolyan átlátszó és pofátlan közpénzszivattyú működött, mint Balási cégeinek esetében, ahol ugye hűtlen kezelés és pénzmosás gyanú miatt indult eljárás a napokban. Mondjuk azt kétlem, hogy Rogán Tóni a strómanja után az ex-feleségét is bezavarná a kontroll stúdiójába, egy rakati zsepivel, meg gyanúsan olcsó retro karórával, hogy sírdogálva elmondja, milyen sok szám fűzi őt is a Balatonhoz. Ahol a már meglévő 2000 négyzetméteres telke mellé, amin egyébként teljesen szabálytalanul engedély nélkül épített luxusvillát a Balatonfelvidéki Nemzeti Park védett területén, tavaly egy újabb 2000 négyzetméteres telket vásárolt potom 125 millióért. Szóval kedves nyomozóhatóság, izgatottan várjuk a fejleményeket.